De szép hely. Botot is kell válni. Kockáztassunk egy kicsit kifelé dobás? Kockázat nélkül nincs rizikó. Tízlőerős motorral, hogy két muszájt is megelőztem útközben. Szerintem az egyik. Nem megelőzted, le aláztad. Meghúpoltad, ahogy a BMW-sek nevezik. Föltetted neki a kúpot. Na ez olyan volt, mint egy kapást lett volna, de lehet, hogy csak leért a... Nem, ez teljesen olyan helyen vagyunk, ahol a kapásoknak kéne lenni. Megint olyan volt, mint a kapást lett volna. Én most kimennék a szélébe balinozni. Jó. Valamerre. Nézzük meg. Hol? Itt gyakorlatilag most irányba vagy. Ezen az oldalon följebb? Igen. Nem, mint egy balin. Olyan, mint egy balin, mert egy balin. Kint fárasztad, ne a csónak mellett, már dolgozzál kamera. Te arra ki, úgy. Kifelé engedjed a halat. Látod, milyen amatőr ide befárasztja a csónak alá a halat, amott kell kint, hogy látványosan villog, meg csapkod. Ez jó lenyelte. Na, tessék, vedd el. Látod, mondod, magyarázd, mondom, dobjál, mert most vagyunk a jó helyen, egyet dobd ír. Egyet dobd, négy dobd. Nem, itt csak magyaráztál, szorizgattál. Ú, basszus, ez eléggé mély. Várjál, egy nézzük fogót. Meg a halpiócán. Mindig mondjuk, de sosincs meg a képen rendesen. Ott látod a... Kevinnek már olyan izéje van itt, olyan garmada. Hát... A profizmus! Pont akartam mutatni, hogy úristen, milyen mélyen van, hogy fogjuk ezt kiszedni? Barátom, neked erre tényleg nem volt szükséged. Jó, van, már nem nézed, így van. Nagyon komoly pióca van ott is. Ezt fel tudsz szerinted venni. Torok pióca. Na jó van, engedjük vissza finoman. Én majd gájdolok, te fogjad a halat. Kíméletes visszaengedés. Ez az. Ilyenkor csinálják azt a skandináv barátaink a különböző
YouTube sorozatokban, hogy Pike Slime, de se nem Pike, se nem Slime. Jó, most körülbelül a 10 percen keresztül elsodródtuk a jó hely mellett. Én majd guide-olok. Dobjad, Bástya. Dobjad, Bástya. Az volt a baj, hogy pont sztoriba voltam, és erre így jött egy hal, és megzavart az előadáson. Próbálj meg horgászni. Akaszt ki a horgot, az dobjál. De ilyet még nem láttam, hogy így kiköpte a... Én nekem életem eddigi legnagyobb süllője volt így, amikor meg akartam grippelni. És ez mennyi volt, egy másfél kiló? Dobjad. Még nem fogtál busát, akkor most dobjad. Tényleg van. Kapd el az ágat, és akkor próbáld megtartani magunkat. A kamerának dolgozz. Várjál, még egy. Most el kellene rökni, mert oké, most levetted, örülünk, hogy itt van, megvárjuk. Úgy gondolod, hogy nincs vége? Hát... Azért dobtam ide, hogy be tudjunk húzódni az eső elől, nem vetted észre? Ja, jó. Nem figyelsz rá. Vagyunk. Az depressziós evő lettem, mert mindig kötözködik velem. Depressziós evő lettem. Mindig azt mondja, hogy ezért hülyeséget beszélek, én meg ezt nehezen dolgozom fel, úgyhogy eszek ilyenkor. Tehát arra gondolsz, hogy az aprócska kis dombocska ott így a mellkasod és az ágyékod között, az az elmúlt másfél évben alakult ki, amióta velem horgászol? Igen. Értem. Hári János és Münchhausen Báró gyermekét, azaz Kecskés Viktort hallottátok. Legalábbis.
mint te meg ne védjen a diumdisomosokat. Én diumdisomos vagyok. Ja, István vagyok. Parancsi, szia! Hát, szeretnék kérni valamilyen jó kis diumdisom zenét. Miért? Jó kis diumdisom zenét. Az milyen? Hát tudod, ilyen diumdisom. Teljesen kapásnak jöttem meg.